Mintegy 200 ember gyűlt össze péntek este a Párizsi Köztársaság téren, hogy gyertyákat gyújtsanak a zsidó pihenőnap a Sábesz kezdetekor, órákkal azután, hogy az észak-franciaországi Rouenban megtámadtak egy zsinagógát. A francia zsidó diákok egyesülete arra kérte a párizsiakat, csatlakozzanak a gyertyagyújtáshoz, ezzel a gesztussal elítélve az antiszemitizmust. Egyetlen zsinagógához sem más istentiszteleti helyhez nem lehet nyúlni, legyen az mecset vagy templom, mondta az eseményen a párizsi polgármester. Nem nyúlhatunk ezekhez, mert a szabadságunkat jelentik, az örömünket a sokféleségben, a toleranciában, amely ennek a városnak a DNS-ét alkotja. Egy férfi péntek reggel fel akarta gyújtani a rouhani zsinagógát. A késsel és fémruddal felfegyverkezett támadót rendőrök lelőtték. A zsinagóga falai és a mennyezete is megégett és elfeketedett.